Nos, ez a mai napi videó, ez a folytatás annak, amit már ma ilyen hajnali 6 környékén raktam fel. Na, itt arról fogunk beszélni, hogy valójában Nátó is mennyire nincsen fölkészülve dolgokra, hogy megfelelően reagáljon, így az, hogyha netán, mondjuk, idézőjeles, ukrán támadás érné Magyarországot, akkor mennyire nem fognak tudni reagálni maga a Nátó sereg se. Bizonyos szinten. Nos, itt most beszélünk egy hadigyakorlatról, amit úgy hívtak, hogy DACIAN Spring 2025 NATO Exercise, vagyis a Daciai tavasz 2025, mondják a NATO hadgyakorlat. No, itt azt írja itt a angol szöveggel, amit most le fog fordítani, hogy approximately 4000 troops and 913 technical assets from 10 allied countries. Szóval körülbelül 4000 mondják csapat egység, 913 technikai eszközzel, 10 különböző szövetséges országból, melyek Belgium, Bulgária, Franciaország, Olaszország, Luxemburg, Észak-Macedónia, Lengyelország, Portugália, Románia és Spanyolország will participate, vagyis fognak részt venni ebbe, mely május 5-től 23-áig fog tartani. In Multinational Exercise DACIAN Spring 2025, DASP 25, szóval több nemzetű, az a hadgyakorlat, vagy gyakorlat, Daciai tavasz 2025, vagyis a DASP 25, Organized on Romanian Territory, szóval romániai területen, hogy mondják, szervezték. Most itt az lett volna, hogy egy ilyen NATO egység bevetést gyakorolnak, hogy északabb, szóval németektől partaszállástól, vagy lent görögöktől Alexandriából, vagy most hogyan is hívják, majd később kitérünk, hogy onnan hoznak fő Romániába egységeket, így gyakorolva azt, milyen gyorsan tudnak reagálni egy támadásra. Nos, a videóban, melyet a HistoryLegends tett föl, a France deployed entire armored brigade to bully Russia, szóval hogy Franciaország bevetett egy egész páncélos hadosztályt, hogy most lehet brigade, nem tudom, hogy dandárt jelenti vagy se, mindegy hadosztályt, hogy mondják, hát a baszogassa Oroszországot. Kiderül, hogy ez a Daciai Spring-e, vagyis a Daciai tavasszal volt egy nagy probléma. És ezt mindjárt itten el is mondjuk, hogy mi történt. This article by Romania Libera summarized it as How Romania Sabotaged NATO's Dacian Spring Exercise. Szóval ez a Európa Libera Románia, mondják újságban, volt egy cikk, hogy Románia hogyan szabotálta a NATO daciai tavasz hadgyakorlatát. Romanian authorities failed to modernize its infrastructure in time. Szóval a romániai vezetőségek egyszerűen sikertelenek voltak a saját infrastruktúráiknak, hát gyakorlatilag az egész ország készenlétét megfelelően megcsinálni arra, hogy a hadgyakorlatot levigyék. Namely 5 roads, 2 bridges and 2 culverts that were Szóval 5 utat, 2, hogy mondják, hidat. To be used in time. Namely 5 roads, 2 bridges and 2 culverts that were to be used. Culverts most azt nem tudom pontosan mi, de lényeg, hogy helyszíneket, amire szükség lett volna, hogy ezt a hadgyakorlatot levigyék. During the exercise. In 10 months, no progress was to be reported. 10, hogy mondják, hónap alatt semmi előrelépés nem volt. And then there is this 94 meter long bridge at Voila. És van itt egy 95 méter hosszú, mondják, And then there is this 94 meter long bridge at Voila. 95 méter hosszú, hogy mondják, híd. Which Europa a Voilán, ha jól tudom. Libera has written about several times. Szóval lényeg, hogy ez a Európa Libera már többször is írt erről. And which has not been completed for 4 years. Melyet még mindig nem fejeztek 4 év óta be. As a result, Romania postponed the exercise to fall 20. Így, hogy mondják, Románia elhalasztotta a hadgyakorlatot, hogy mondják, 2025-nek a őszére. Na, a lényeg, hogy ez 2025 május 5-től 23-ig tartott volna, majd ezt elhalasztották. 25. Remember what I told you about Germany. In my opinion, all these aspects. Hogy emlékeztek-e, mit mondtam Németországgal kapcsolatban? Itt elmondták azt, előtte a videóban benne volt, itt az úr mondta, hogy gyakorlatilag
Németországban is olyan problémák léptek föl, hogy akarták volna a tankszállítójaikat használni a franciák, és nem engedték őket a németek, mert túlhaladták a teherbírást, amit megszabtak azoknak a hidaknak ezek a tankszállítók. Both logistical and political, Germany. In my opinion, all these aspects, both logistical and political, should have been taken into account by the Chief of Staff of the French 7th Armored Brigade. Azt mondták, hogy ezeket az ilyen problémákat, mind politikai, mind logisztikai, már rég figyelembe kellett venni, hogy mondják, been taken into account by the Chief of Staff of the French 7th Armored Brigade. Hogy a 7. hadják páncélos hadosztálynak a vezetőjének ezt már rég figyelembe kellett volna vennie. Their role is to find alternative routes. Nekik a feladatuk, hogy alternatív utakat találjanak. Get your troops from point A to point B, knowing all the problems on the ground. Szóval hogy eljuttatni a csapataitokat A-ból B-be, minden problémát tudva, ami útközben van. I don't know, they could set up pontoon crossings if they need to. Ha kell, akkor pontónhidakat is föl kell állítaniuk, ha szükség van rá. The entire point is to practice as if NATO was at war. A lényeg az, hogy gyakorolják azt, mintha a Nátó háború alatt lenne. És háborúban lenne. But there's a second reason. Van itt egy második ok is. Results in Romania give hard right nationalist candidate George Simeon the lead. Tudják, hogy kurva élet. Early results in Romania give hard right nationalist candidate George Simeon the lead. Tudják, hogy a korai, hogy mondják, szavazási eredmények azt mutassák, hogy a szélső jobboldali George Simeonnak van mondják előnye. The early results in Romania give hard right nationalist candidate George Simeon the lead. Szóval adják neki az előnyt. The first round of a rerun of the presidential election. Szóval első körében az újraindított, hogy is van, presidential, kurva élet, államvezetői, idei választásokon. Then the far-right pro-Russian candidate who won in the election that was annulled over Then the far-right pro-Russian candidate who won in the election that was annulled over allegations of campaign. Szóval, hogy mondják, itt ellentétben az az jobban orosz párti elnökkel, akinek elvileg csalás volt az egész kampánya mögött. Fraud. Dacian Spring was to take place at the exact same time as Romania's very tense presidential elections. Szóval a dáciai tavasznak akkor kellett volna lennie, mikor pont a romániai választások lettek volna. And local authorities wanted to avoid any troop movement that could spark public panic. Így a ottani, hogy mondják, rendfenntartás vagy vezetők eldöntötték, hogy nem szeretnének bármilyen pánikot kelteni a népbe, ezért nem akartak nagyobb katonai mozgást az országukba. Imagine the reaction on social media. People would claim that tanks are being deployed by... Szóval képzeljétek el a reakciót fent a szociális médián, amikor bejelentik, hogy sok tank mozog a környéken. The EU to suppress the election. How military convoy claim that tanks are being deployed by the EU to suppress the election. Szóval, hogy azt a pánikot fönt képzeljétek el, amikor azt írják, hogy hogy az Európai Unió tankokkal akarja befolyásolni a romániai választásokat. How military convoys are patrolling across the entire country. Hogy a katonai konvojok hogyan, hogy mondják, őrjáratoznak az egész országba. The arrival of French armored convoys could have indeed created a lot of problems. Hogyha a francia páncélos, hogy mondják, konvojok megérkeztek volna, akkor elég sok problémát okoztak volna. In Romania. Romániába. And it's not the French army's fault, right? A legvégén nem a francia katonaságnak a problémája, igaz? Everything was ready. Minden készen állt. This leads us to reason number 3. I don't know. Ez vezet oda a harmadik okhoz. I think it's just a bit easy to blame everything on the Romanians. Nagyon könnyű ráfogni mindent a románokra. For example, here it says, more than 300 soldiers from the 152nd Infantry Regiment will depart this spring for Romania. Szóval azt mondják, hogy körülbelül 300 katona fog a 154. gyalogsági hadosztályból részt venni ez a DACIAN Springen. Szóval, ahogy itt írja is, hogy 300 az 1000-ből. It's clearly not the entire regiment that was supposed to leave. Szóval nem is a teljes hadosztály, hogy mondják, ment erre a gyakorlatra.
Same thing for the 5th Dragoons, of which only half were actually deployed to Romania. Szóval meg most a dragúnokat nem tudom, az 5. Szóval valami lovassági. Hogy hívják, hogy azokból is csak a felét vetették be, ezen, ahogy mondják, hadgyakorlaton. And because of that, I just think the French army realized that it wasn't capable of deploying an entire armored brigade to Romania within 10 days. Itt úgy néz ki, hogy ő szerinte, hogy rájött a francia hadsereg, hogy nem tudják így teljes páncélos hadosztályt bevetni. Even in peacetime. Még béke idején sem. Look, I don't have a document to show you stating this, but it's the feeling I get reading between the lines. Hogy nem egy dokumentum, amin ezt írnának, de ezt vonom le, hogyha mondják ott a szöveget olvasom, ezt vonom le. And with all the data we have from the troop movements since February 2022, this time... Szóval és 2022. februárja óta milyen csapatmozgásokat látott. The French army got away from the troop movements since February 2022. This time the French army got away with it. All right. Ebben esetben a francia hadseregnek sikerült gyakorlatilag a felelősséget elkerülnie. So Dacian Spring was quickly shoved under the rug. Szóval a dáciai tavasz a szőnyeg alá lett söpörve. And then radio silence. Aztán síri csend. Magyarul ez a vicces, de úgy néz ki, bizonyos helyzetek miatt elhalasztották a hadgyakorlatot, ami hogyha háborús eset lenne, akkor abszolút a Nato nem tudott volna reagálni, és itt franciákról van szó. Annyit hozzáteszek, ezt a videóban is mondta, hogy ebben az esetben, még ha a cikkeiben azt írták, hogy 4000 NATO csapat, a franciák a NATO egységtől függetlenül 7500 fős páncélos hadosztályt, az összes, hogy mondják, páncélos egységükkel akarták 10 nap alatt átvinni Franciaországba, Romániába. És annyi akadályban meg mindenben ütköztek, hogy gyakorlatilag felejtős. Nem tudták átvinni. Most felejtős volt most, de most a romániai helyzet miatt. De később lesz szó arról, amikor a Dacian Fall, vagy a dáciai ősz, hogy hadgyakorlatot csinálják, akkor kiderült, ő mondta, hogy a 7500 helyett 5000 katona és NATO katona, amiből 2400 van ebből a 5. páncélos vagy 7. páncélos hadosztályból. Úgyhogy Franciaország, mert a videóban azt mondja, hogy azoknak nem jó a logisztikája, az a, Achilles sarkának hívják a francia logisztikát. Franciaország nem áll készen, hogy reagáljon, hogy csapatokat megfelelően mozgasson, hogyha háborús idő eljön. És ez az egész dáciai, hogy mondják, ősz, ez itt novembernek, amikor a videót rakta föl, november 13-án ért véget. És akkor sem voltak képesek annyi egységet átvinni, amennyire szükség lenne. Na most térjünk a NATO-ra, hogy annak mi a helyzete, mi az állapota. Nos, ez a videó a NATO could lose a war tomorrow, here's why, vagyis a NATO elveszíthet egy harcot a későbbiekben. Mondják, itt van, hogy miért. Ezt a WarFronts csatorna tette fel. Én szeretem a WarFrontsot nézni, mert ők lehet, hogy késnek 1-2 napot, akár egy hetet, de olyan részletesen földolgozzák, hogy mik történtek, hogy eléggé azt mondják, hogy közel van ahhoz, mint ami tényleg is történt. Nos, annyit kell megjegyeznünk most, hogy ez most ebben az évben 2026. február 26-án tették fel ezt a videót. Úgyhogy lássuk, hogy mit mondanak ők, hogy milyen állapotban van a NATO és milyen készenlétben. We'll say that again. A handful of Ukrainians defeated thousands of NATO troops using drones. Szóval, egy maroknyi ukrán csapat több ezer NATO-s csapatot pusztított el drónok segítségével. About half a day they destroyed 17 armored vehicles and conducted 30 strikes on other targets. Szóval fél nap alatt 13 páncélos egységet. In about half a day they destroyed 17 armored vehicles and conducted Szóval 17 páncélos járművet. 30 strikes on other targets. És 30 különböző csapást mértek 30 különböző célpontra. One thing is clear from both of these war games, NATO isn't ready for war in the 21st century. Ezekből a hadgyakorlatokból kiderül, hogy a NATO nem áll készen a 21. századi háborúkra. If that doesn't change fast, then the alliance could soon find itself facing a catastrophe. Ha ez nem változik elég gyorsan, akkor
szövetség egy hatalmas katasztrófának néz elébe. Na, kicsit beszéljünk arról, hogy kb. Mik mentek le, még is keresem azt a részt, és utána már nézzük is. Na. And speaking of the war games, there's a more pressing lesson for NATO to learn besides the need to invest in drones and Még hogy mondják, fontosabb dolog, amit a NATO-nak meg kell tanulni, attól függően, hogy kell neki drón és drónvédelmet vásárolnia. Drone tech. How to act NATO to learn besides the need to invest in drones and Szóval is, hogy befektessenek. Drone tech. How to actually Hogy a drón technológiába befektessenek. engage with drones while on the battlefield. Hogy hogyan, hogy mondják, lépjenek, hagyják harcba drónokkal a csatatéren. According to one participant in Hedgehog 2025, the NATO battle group moved through the exercise without any attempt at concealment, parking Szóval, az egész hadgyakorlaton a NATO csapatok úgy mentek végig, hogy semmi erőfeszítést nem tettek, hogy a csapataikat rejtsék. tanks and armored vehicles in the open as though the drone threat simply did not apply to them. Kint parkoltak páncélos járműveket, annélkül, minthogyha rájuk az a drónveszély nem is lenne érvényes. As a result, many of their positions were destroyed. Így az ők, pozícióik, vagyis a helyeiket elpusztították. Ukrainian drone commander who participated in them. As a result, many of their positions were destroyed. Nick, Ukrainian drone commander who participated in the exercise. Szóval Nick egy ukrán tábornok, aki részt vett ezen a hadgyakorlaton. Let's put it bluntly, quoting him here, the infantry reacted weakly to approaching threats. In some Szóval a gyalogság nagyon gyöngén reagált a közeledő veszélyekre. cases, they tried to disperse. In some, they did not. Bizonyos esetekben próbáltak szétszóródni, de bizonyosakban semmit nem csináltak. They did not understand it was a threat. Nem értették meg, hogy az egy veszély. We told them it should not be like that. Mi mondtuk nekik, hogy ennek nem szabadna így maradnia. If there is a threat from the sky, you need to take cover. Ha van valami veszély az égben, akkor fedezékébe kell vonulnotok. Because if you are spotted, consider that you will be killed. Mert hogyha felfedeztek, akkor vedd úgy, hogy vegyétek úgy, hogy ti már meg vagytok ölve. End quote. Nick also described an incident where a NATO unit pulled into a holding area and parked their vehicles 30 to 50 meters apart without any attempt to disperse. Szóval Nick elmondott egy esetet, amikor a NATO csapatok egy ilyen parkoló területre leparkolták a járműveiket körülbelül 30 méteres távolságra. That allowed holding area and parked their vehicles 30 to 50 meters apart without any attempt to disperse. Szóval that into a holding area and parked their vehicles 30 to 50 meters apart without. Szóval 30 to 50, szóval most ha történt mondott, akkor 13-15 méter távolságokra, annélkül, hogy gondoltak volna arra, hogy szétszórják őket. Without any attempt to disperse. That allowed him to methodically pick them off one by one without Ez elősegítette nekik, hogy egyenként kilőjék ezeket a járműveket. having to struggle searching for them. Annélkül, hogy kutatniuk kellett volna ezeket a járműveket. Now, while this was just an exercise, if NATO forces acted like this on an actual battlefield, the losses would be catastrophic. Szóval ez most csak egy hadgyakorlat volt, de ha NATO ilyesmit húzott volna egy rendes csatába, akkor katasztrofális veszteséget szenvedett volna. It's clear that although NATO soldiers understand that drones are dangerous, they don't seem to fully grasp how dangerous they are. Szóval a NATO, csapatok értik, a katonaság érti, hogy veszélyt jelentenek a drónok, csak úgy néz ki, hogy mindig nem fogták föl, hogy mekkora veszélyt jelentenek. And that gap is going to get soldiers killed. És ez a hiány majd katonák halálához fog vezetni. There's also a lesson to be learned about the importance of speed in decision making. Ukrainian forces use the battlefield management system Delta to Szóval még van itt egy eset a gyorsaságába a döntéseknek, a döntéshozatal gyorsaságában. share operational data between command and subordinate units, accelerating strikes. Ez úgy még egyszer. Quickly share operation. Ukrainian forces use the battlefield management system Delta to quickly share. Szóval a lényeg, ukrán egységek a Battlefield Management System Deltát, vagyis a csatadéri, ez a management rendszer Deltát használják,
operational data between command and hogy tudjanak gyorsan adatokat osztani a parancsnokság subordinate units, és az azok alá beosztott egységek között, accelerating strikes. hogy felgyorsítsák a csapásokat. In several allied militaries, the tendency to restrict access to sensitive information slows reactions and complicates coordination. Szóval bizonyos szövetséges csapatok között vannak, hogy mondják, információs zárak, így nem olyan gyorsan jutnak el információk, mint ahogy kéne. If NATO is to catch up to Ukraine and Russia, it needs to do more than buy better hardware. It needs to fundamentally change how information moves through its command structures and Szóval NATO-nak, ha valamit meg kell tanulnia, az nem csak, hogy jobb technológiát, meg stb. Vásároljon, hanem meg kell tanulniuk az információt megfelelően osztani az egységeik között. eliminate anything that isn't absolutely necessary. Moves through its command structures and eliminate anything that isn't absolutely necessary for battlefield success. Szóval a lényeg, hogy megfelelően folyjon át a információ a parancsnoki részei között. Faszom. It also eliminate anything that isn't És hogy mondják, vegyenek ki mindent, amelyik ezt lelassítsa. absolutely necessary for battlefield success. It also needs to invest in its own startups and tech companies, while the Meg be kell, hogy fektessenek a saját startupjaikba, meg tech cégeikbe. American stereotype might have it that Europe is useless at cutting-edge tech. The continent Szóval azt mondják, hogy az amerikai sztereotípia az lenne, hogy a Európának nincs semmilyen tényleg csúcs technológiája. is home to a highly qualified workforce and plenty of promising defense startups. Szóval mégiscsak otthona rengeteg, egy nagyon jó, Continent is home to a highly qualified workforce and egy nagyon jó minőségű, most a qualified, szóval nagyon jó, hogy mondják, munkaerőnek, plenty of promising defense startups. és rengeteg, igencsak promising, ígéretes startupoknak az otthona. The issue comes from onerous rules and lack of venture capital that makes scaling difficult. The issue comes from onerous rules and lack of venture capital that makes scaling difficult. Szóval ami hiányzik, bizonyos, és ezt nem értettem, milyen szabályok, hogy szigorú szabályok, meg egy befektetési, hát a pénzre, hogy ezeket meg tudják indítani. That being the case, there are worse things that Europe could do than pour a substantial chunk of its rearmament money into startups at the bleeding edge of tech. Szóval, hogy ha tényleg minden szakad, akkor nyugodtan az újra fegyverkezésre, hogy hiák pénzt ráköthetnének startupokra, főleg ilyen tényleg csúcs technológiás dolgoknak a fejlesztésére. Many would naturally fail, but those that didn't could lead a defense revolution. Lehet, hogy nagyon sok elbukik, de amelyikek meg megmaradnak, azok lehetnek egy védelmi, gyakorlatilag forradalomhoz vezetnének. After all, it was massive government subsidies pouring into a constellation of private companies that turned Ukraine into one of the world's drone superpowers to a constellation of private companies. After all, it was massive government subsidies pouring into a constellation of private companies. Szóval nagyon nagy, hagyják, vezetőségi pénz, amit kisebb, hogy mondják, privát cégeknek adtak oda, that turned Ukraine into one of the world's drone superpowers, amely átalakította Ukrajnát a világ drón szuperhatalmá, és nagyhatalmává. in 4 short years. 4 rövid év alatt. America. Na, lényege, hogy tekintetbe véve NATO, aki részt vettek, ez volt a Hedgehog 2025 hadgyakorlat, ahol ez történt, hogy több ezer NATO csapatot csak egy pár ukrán így a hadgyakorlaton eltüntették a föld színéről. És mindazért már sem nem rejtettek semmit, se nem vették eléggé komolyan, hiába tudtak róla, vagy ösztönileg nem tudtak reagálni a drónveszélyre, hogy úristen, ez rohadt nagy veszély. Szóval összegezve az videóban elhangzottakat, Franciaországnak szar logisztikája van. A NATO nem képes még most is fölfogni, mennyire veszélyesek a drónok, és mekkora károkat tudnak okozni. És akkor most jön a végének is nagyon magyar dolog. Minket lerohan Ukrajna, akkor ez a haderő hogy a francba fog reagálni? Úgyhogy késik, stb. Meg ugyanúgy az a ukrán, hogy mondják, ez a Evren Tiki, aki mondta azt, hogy ha nincs máshol visszavonuljuk, akkor megszállják Magyarországot.
ő is mondta, hogy a 5-ös cikkely az olyan hibással van megtervezve, mert előbb ilyen el kell menni és jelenteni, hogy megtámadtak minket. De hogyha meg tudják állítani a támadást, akkor még a NATO sem reagálhat. Úgyhogy gyakorlatilag ez egy röhelyes szitu és feltételezhető veszély van, mint amit az előző videóban elmondtam, amit máma fölraktam. Nem tudom, ha van hozzá fűzni valótok, én szívesen meghallgatom.